Sziasztok, én Corradin vagyok, és ez itt a Késő Esti Agyfasz. Itt van még velem Kóla Maci, alias Elef, alias Gergő. Csó! Ja, sziasztok! Aztán itt van velem még Baskaja Warrior, alias Viking 0210, Alias Pro. alias Noob, alias Balázs. Alias Pro. És Love Corradin. Vagy Love Radin. És itt van még velünk György Hun, alias Georgier tábornok, alias Reporter Guy. Itt van velem Stalker. Erre, most már.